Szóval itt van velünk a Sands of Silence elnevezésű zenekar. Üdvözöllek titeket, egy rövid bemutatkozást kérnék. Akkor újra Solymosi Laci vagyok, mert ugye már megküzdöttünk itt a médiának a rettenetes rejtelmeivel, de ettől függetlenül tökéletesen jól érezzük magunkat, tehát itt a Sands of Silence énekese beszél, a többieket meg majd megszólaltatja a másik mikrofon. Sziasztok, Kőszegi Zoltán vagyok, a zenekar gitárosa. Jantik Zsolt a basszusgitáros. És ahogy látom, megint eltűnt egy tag, vagy... Kettő. Ketten leléptek ismét a pulthoz. És szeretnénk, hogyha ide fáradna, és beszélne ő is. Addig azért mondjátok el nekünk, hogy mikor alakult a zenekar, honnan jöttetek, és milyen zenét játszott. Jó, akkor kezdjük újra. Tehát gyakorlatilag a lényeg az, hogy 5 éve, 3 éve és 1 éve alakult a zenekar, tehát így tudom legsűrűbben megfogalmazni a dolgot, ez különböző stílus és emberváltásokat jelent a zenekaron belül, tehát azzal az image-el, amivel most fölléptünk, az 1 éve létezik durván. Kőszegi Zoltán barátom ugye 1 éve erősíti a csapatot, kicsit tőle rockosabb lett az egész, egy kicsit alternatív dark gothic feelinggel indultunk, most a dark gothic feeling az jobban érvényesül, az alternatív egy kicsit háttérben van, de ennek sokan örülnek. És a zenekar nevéről is beszéltünk ugye a korábbiakban, ezt kérlek mondd el nekünk még egyszer. Igen, ismeri mindenki az SOS-nek a klasszikus jelentését, remélem legalábbis, ugye angolul, hogy mentsétek meg lelkeinket. Erre játszottunk egy kicsit, mert ugye azt mondtam, hogy intim betép nem lehet a zenekar neve, ez ugye jó hangzott annak idején kicsit poénnal, de aztán több női rajongó leszavazta, hogy ez személyiségi jogokat sért, ebből kifolyólag ugye Sands of Silence lettünk. És folyamatosan zaklat bennünket itt egy fiatalember egy kamerával. Az előbb elmondtad, de sajnos ugye nem sikerült az internet miatt, hogy verkfilmet készítetek, úgyhogy most beszélsz te is velünk egy picit? Beszéljek. Hát tulajdonképpen arról van szó, hogy kész van 3 zenefelvétele, készül a 4. zene, ebből lesz egy demólemez, őszre várható a megjelenése, ezekhez készülnek videóklippek. Lesz, ami ilyen verkesebb lesz, gyakorlatilag ezek a felvételek azokon is láthatóak lesznek valószínűleg. Ennek mi nagyon örülünk, valóban rettenetesen. Abszolút, és akkor... Mindenképpen belerakunk. Köszönjük szépen, csak is ezt vártuk. És akkor meddig maradtok itt az E-Fotón? Egész héten lent vagytok, buliztok, mentek tovább, nyári fellépések? Hát egész héten nem leszünk itt, ugye, mert hogy vannak dolgaink, körülbelül videóklipforgatás is, meg augusztusban várhatóan egy-két kisebb dolgot is lebonyolítunk, ezt most nem népszerűsítem, mert úgyis mezei fesztiválok a nagyokhoz képest, például az E-Fotóhoz képest, de gyakorlatilag ezen dolgozunk. Most elbulizgatunk egy kicsit, legalábbis a jó öreg bikinit meghallgatjuk mindenképpen, meg egy kicsit belehallgatunk, belenézünk abba, hogy milyen a fesztivál feeling, remélem, hogy itt már azért sikerült kibontakozni itt a Dunapen, a partján. Azért azt mondjuk el, hogy mi már megígértük nektek, hogy bármikor a Dunai város felé jártok, akkor várunk benneteket sok szeretettel a Rádió 24-en, sőt hamarosan dalunk is lesz tőletek, és ezt le fogjuk játszani még a mai nap folyamán, ha megkapjuk, úgyhogy ezt megígérhetem. Mindenképpen. Úgyhogy... Tehát talán című dalunk érkezik e-mailen, ha minden igaz, és talán még a mai nap folyamán le is játszunk. Ez a lényege az egésznek. Hát köszönjük a szójátékot, és ugye kértetek tőlünk a korábbiakban egy bikini dalt, úgyhogy szerintem ezzel folytatjuk. Tibinek jelzek, hogy jöhet. A 2. dalt szeretnék. Az előbb az 1-es szólt. Igen. Tehát az ABC sorrendben a 2-est kérjük. Jó bulizást és további sok sikert kívánunk nektek.